Good morning, everybody. Sziasztok, üdvözlök mindenkit, elkezdjük az Isten tiszteletet. Jössz el abba az országba, jössz el abba az országba, jössz el abba az országba, ahová tartozom. Jössz el abba az országba, jössz el abba az országba, jössz el abba az országba, ahová tartozom. Ott a szeretet létezik, ott a szeretet létezik, ott a szeretet létezik, ahová tartozom. Ott a szeretet létezik, ott a szeretet létezik, ott a szeretet létezik, ahová tartozom. Ott a boldogság létezik, ott a boldogság létezik, ott a boldogság létezik, ahová tartozom. Ott a boldogság létezik, ott a boldogság létezik, ott a boldogság létezik, ahová tartozom. Ott a békesség létezik, ott a békesség létezik, ott a békesség létezik, ahová tartozom. Ott a békesség létezik, ott a békesség létezik, ott a békesség létezik, ahová tartozom. Jössz el abba az országba, jössz el abba az országba, jössz el abba az országba, ahová tartozom. Jössz el abba az országba, jössz el abba az országba, jössz el abba az országba, ahová tartozom. Glory, glory, hallelujah. Since I laid my burdens down. Glory, glory, since I laid my burdens down. A one, a two, a one, two. Glory, glory, hallelujah. Since I laid my burdens down, glory, glory, hallelujah. Since I laid my burdens down, I don't sing the song that I used to. Since I laid my burdens down, I don't sing the song that I used to. Since I laid my burdens down, and I don't walk the walk that I used to. Since I laid my burdens down, no, I don't walk the walk that I used to. Since I laid my burdens down, and I don't talk the talk that I used to. Since I laid my burdens down, no, I don't talk the talk
szeretettel szeretném mindenkit üdvözölni a egyházunknak a Isten tiszteletén. Kérlek, foglaljatok helyet. És ez egy különleges idő, különleges alkalom, ugyanis egy nemzetközi konferenciának a részesei lehetünk, bármennyire érzitek vagy sem. Méghozzá az Európai Dicsőítő Konferenciának ma van a záró alkalma, úgyhogy azért hallottak két nyelven is énekeket, imákat, illetve üzenetet. Szeretnék olvasni egy idézetet, Jelenések könyvem 7-es fejezetből, 9-es versből. Ezek után láttam, íme nagy sokaság volt ott, amelyet megszámlálni senki sem tudott. Minden nemzetből és törzsből, népből és nyelvből a trónus előtt és a bárány előtt álltak fehér ruhába öltözve. Kezünkbe pedig pálmaágak, hatalmas hangon kiáltottak. Üdvösség a mi Istenünké, aki a trónuson ül, és a bárányé. Az angyalok mind ott álltak a trónuson, vének és a 4 élőlény közül, alszagorultak a trónus előtt, és imádták az Istent ekképpen. Ámen, áldás és dicsőség, bölcsesség, hálaadás, és a tisztesség, hatalom és erő, ami Istenünké örökkön örökké. Ámen. Ez egy bepillantás a mennyországban, amikor Isten előtt fogunk állni és dicsőíteni Istent örökkön örökké. És mert a dicsőítés egy olyan dolog, amit örökkön örökké fogunk tenni, ezért nincs egy fantasztikusabb dolog annál, hogy az ma is erre szánunk időt, és dicsőítjük Isten dalokon keresztül, imák által, idézetek által. Lesznek rövid üzenetek, amit Dave Eastman testvérünk Chicagóból fog nekünk elmondani. Úgyhogy egy nagyszerű Isten tiszteletre remélhetőleg a szívünk, lelkünk felemelkedik Istenhez, egy olyan élményen fogunk távozni, ahol még inkább bánjuk arra Istent magasztaljuk, Istenhez, emeljük a lelkünket. Angolul is elmondom egy kicsit, hogy a másik nyelvileg is értsék, úgyhogy ez így lesz, ma lesz angol és magyarul is. So I'd like to welcome all of you, the participants of the conference, of the worship conference. I'd like to express a gratitude to you. It's going to be a great, fantastic service. I just read a scripture, which I will not read in English, about the glory of God, all nations coming together worshiping God. And it'll be fantastic to worship the Lord together, as the Bible says, from all nations coming together and really get a glimpse of what we're going to do in heaven in front of our Almighty God. Még szeretném azt elmondani, hogy van egy új kis vendégünk, nem is vendégünk, egy családtagunk van itt. Úgyhogy a kicsi Márk, Hallgass Márknak az első alkalma van itt Isten tiszteleten, úgyhogy úgy üdvözöljük, hogy csak így halkan, mert még alszik, jó? So this is one of the babies in the church. Mark is here for the first time, so we just welcome him, but because if he's sleeping, we just welcome him with this sign and now we're clapping. So welcome then. Most pedig imádkozni fogunk. Let's pray. I'm going to pray in Hungarian. Drága Atyánk, köszönjük neked azt, hogy téged dicsőíthetünk, magasztalhatunk, Atyánk. Valóban az, hogy különböző nyelvekből, különböző népekből, kultúrákból idejöhetünk és téged dicsőíthetünk, az egy bepillantást ad nekünk arra, hogy milyen is lesz a mennyországon, ahol mindannyian téged dicsőítünk, ahol látunk téged színről színre, ahol leborulunk előtte, és imádunk, és magasztalunk. Atyám, valóban emeld fel a szívünket, lelkünket, az elménket, segíts, hogy mindenünk arra összpontosítson, hogy téged akarunk dicsőíteni. Segíts kívül hagyni az ajtón kívül a problémáinkat, vagy bármi elterelni a figyelmünket, és valóban a dalokra, a szövegre, az üzenetre, és minden, ami elhangzik, arra összpontosítva, Atyám, valóban hozzád közelebb kerüljünk, és te neked még nagyobb örömet okozzunk. Ámen, ezt Isten tiszteletet, Fia nevében imádkoztam. Szent vagy, szent vagy, szent vagy, mindenható Isten, mindeneket téged dicsőíti nekünk. Szent vagy, szent vagy, szent vagy, ó, kegyes, hatalmas, mindörökké Úr, áldott
Örvendj egész föld az Istennek, zenjétek dicső nevét, dicsérjétek dicsőségét. Mondjátok Istennek, milyen félelmesek tetteit, nagy erőd miatt hízellegnek ellenségeit. Az egész föld leborul előtted, és énekel neked, énekli neved dicséretét. Jöjjetek, örvendezzünk az Úr előtt, újongjunk szabadító kősziklánk előtt. Menjünk eléje hálaadással, újongjunk előtte énekszóval. Mert nagy Isten az Úr, nagy király minden Isten fölött. Újjongjatok az Úr előtt az egész földön. Örvendezve vígadjatok, Zsoltárt énekeljetek. Énekeljetek az Úrnak hárfa kísérettel. Hárfa kísérettel zengő éneket. Harsolákkal és kürdzengéssel újongjatok a király az Úr előtt. Zúgjon a tenger a benne levőkkel. A földkerekség és a rajta lakók. Tapsoljanak a folyamok, a hegyek mind újjongjanak. Dicsérjétek az Urat! Dicsérjétek Isten szentélyében, dicsérjétek a hatalmas égboltozaton. Dicsérjétek hatalmas tetteit, dicsérjétek nagyságához méltóan. Dicsérjétek kürdzengéssel, dicsérjétek lanttal és hárfával. Dicsérjétek dobbal, körtáncot járva, dicsérjétek citerával és fuvolával. Dicsérjétek csengő cintányérral, dicsérjétek zengő cintányérral. Minden lélek dicsérje az Urat, dicsérjétek az Urat. Amen. My Jesus, my
Imádkozzunk. Drága mennyei atyánk, eléd jövünk és hálával dicsőítjük a te nevedet. Hálásak vagyunk azért az áldozatért, amit Krisztus hozott értünk, hogy lejött a földre, itt ilyet közöttünk, szolgált, és elszenvedte azt a kereszthalált, ami miatt mi itt lehetünk ma. Mindaz, amit ma teszünk, mindaz az a motiváció, képesség, ami van bennünk, hogy dicsőítsünk téged, az amiatt van, hogy Krisztus meghalt értünk. Köszönjük az ő áldozatát. Köszönjük azt, hogy végig csinálta mindazt a szenvedést fizikailag, érzelmileg, lelkileg, amit a kereszthalál jelentett. Hálásak vagyunk azért, hogy nem hagytál bennünket ellenségeskedésben, hogy valóban, ahogy énekeltük, békénk van miattad, csak is tőled. Köszönjük neked Krisztust, köszönjük az ő áldozatát, és atyám, ahogy most magunkhoz veszünk majd az úrvacsorát, valóban ki akarunk tenni a gondolatainkból, fejünkből mindent, hiszen Krisztus a lényeg, az ő trónja, az ő kereszthalála, az, hogy előtte megjelenünk egy nap, őt dicsőítve, ez az, amire akarunk összpontosítani. Köszönjük, hogy szólhatunk hozzá Jézus nevében. Amen. You search
Ézsaiás 53, 1-12-ig. Ki hitte volna el, amit hallottunk? Ki előtt volt nyilvánvaló az Úr hatalma? Mint vesszőszál sarjad ki előttünk, mint gyökér a szikkadt földből. Nem volt neki szép alakja, amiben gyönyörködhettünk volna, sem olyan külseje, amiért kedvelhettük volna. Megvetett volt, és emberektől elhagyatott, fájdalmak férfia, betegség ismerője. Eltakartuk arcunkat előle. Megvetett volt, nem törődtünk vele. Pedig a mi betegségeinket viselte, a mi fájdalmainkat hordozta. Mi meg azt gondoltuk, hogy Isten csapása sújtotta és kínoszta. Pedig a mi vétkeink miatt kapott sebeket, bűneink miatt törték össze. Ő bűnhődött, hogy nekünk békességünk legyen. Az ő sebei árán gyógyultunk meg. Mindnyájan tévejektünk, mint a juhok. Mindenki a maga útját járta. De az Úr őt sújtotta mindnyájunk bűnéért. Who has believed our message? And to whom has the arm of the Lord been revealed? He grew up before him like a tender shoot, and like a root out of dry ground. He had no beauty or majesty to attract us to him, nothing in his appearance that we should desire him. He was despised and rejected by men, a man of sorrows and familiar with suffering, like one from whom men hide their faces. He was despised, and we esteemed him not. Surely he took up our infirmities and carried our sorrows, yet we considered him stricken by God, smitten by him, and afflicted. But he was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was upon him. And by his wounds we are healed. We all, like sheep, have gone astray. Yet each of us have turned to his own way. And the Lord has laid on him the iniquity of us all. Amikor kínoszták, alázatos maradt, száját sem nyitotta ki, mint a bárány, ha vágóhídra viszik, vagy mint a juh, mely némán tűri, hogy írják. Ő sem nyitotta ki a száját. Fogság és ítélet nélkül hurcolták el, de kortársai közül kitörődött azzal, hogy amikor kiírtják a földön élők közül, népe vétke miatt éri a büntetés. A bűnösök közt adtak neki sírt, a gazdagok közé jutott halála után, bár nem követett el gonoszságot, és nem beszélt álmot. Az Úr akarata volt az, hogy betegség törje össze. De ha fel is áldozta magát jóvátételül, mégis meglátja utódait, sokáig él. Az Úr akarata célhoz jut vele. Lelki gyötrelmeitől megszabadulva látja őket, és megelégedett lesz. Igaz szolgám sokakat tesz igazzá ismeretével, és ő hordozza bűneiket. Ezért a nagyok között adok neki részt, a hatalmasokkal együtt részesül zsákmányban, hiszen önként ment a halálba. Hagyta, hogy a bűnösök közé sorolják, pedig sokak vétkét vállalta magára, és közben járt a bűnösökért. He was oppressed and afflicted, yet he did not open his mouth. He was led like a lamb to the slaughter, and as a sheep before her shearers is silent, so did he not open his mouth. By oppression and judgment he was taken away, and who can speak of his descendants? For he was cut off from the land of the living. For the transgression of my people he was stricken. He was assigned a grave with the wicked, and with the rich in his death, though he had done no violence, nor was any deceit in his mouth. Yet it was the Lord's will to crush him and cause him to suffer. And though the Lord makes his life a guilt offering, he will see his offspring
and prolong his days, and the will of the Lord will prosper in his hand. After the suffering of his soul, he will see the light of life and be satisfied. By his knowledge, my righteous servant will justify many. Therefore, I will give him a portion among the great, and he will divide the spoils with the strong, because he poured out his life unto death and was numbered with the transgressors. For he bore the sin of many and made intercession for the transgressors. Imádkozzunk. Drága mennyei Atyánk, hogy csomaghoz vesszük az úrvacsorát, szeretnénk emlékezni a Krisztus testére, amit a kenyér jelképez, arra a testre, ami megtöretett értünk, ami szenvedett értünk, megkorbácsoltak értünk, és ami miatt, Atyám, itt lehetünk. Arra a testre, Atyám, ami feláldozta magát mi bűneinkért, azért, hogy mi veled legyünk, azért, hogy mi a mennyországban lehessünk. Atyám, ahogy ezt a kenyeret magunkhoz vesszük, segíts emlékezni, hogy Krisztusra jobban szükség van nap, mint nap, az életünk minden pillanatában, mint egy darab kenyérre, mint bármi ételre, hogy őt bele akarjuk magunkat feltölteni. Mert Atyám, ez az egyedüli út, ami az egyedüli válasz, amit szeretnénk adni az ő halálára. És köszönjük neked a szőlőtő termését, azt a kiontott vért, amit ez jelképez. Köszönjük azt, hogy Jézus vére elmossa az összes bűnünket, Atyám. És minden pillanatban igazan állunk előtted, és békében állunk előtted. Nem a saját jóságunkból, hanem egyedül Krisztus vére által. Köszönjük ez a vér, ez drága vér. Nem csak, hogy elmossa a bűneinket, összeköt bennünket, akik Krisztus keresztjére válaszoltunk testvérekért, szorosabb kapcsolatban, mint bármi más a Földön. Segíts, hogy háladással emlékezzünk, és pedig magunkhoz az úrvacsorát azzal a szívvel, ami téged dicsőíteni akar, és válaszol akar. Nem csak most, de egész életünk során, minden napban, minden egyes napunkban válaszként éljük az életünket Krisztus halálára. Father, thank you that we can take the communion now, and as we take the bread and the wine, please help us to remember the precious body and the precious blood of Christ. Father, thank you that that precious body was broken and beaten and tortured for us, Father. We didn't deserve any of your goodness, Father, and yet Christ has sacrificed his life, his body for us. And help us as we take the bread to remember that we want to take Christ more deeply, more intensely, more regularly to our life than any bread or any food that we take in every day. We need him more than food or drink that we have every day, because we depend on him. We never want to live our life with the ignorance of needing Christ. Father, thank you for his blood. Thank you that that blood washed our sins away. It keeps washing it away. And like little babies, we stand before you, not from our righteousness, but because of your precious blood. And thank you that the blood connects us, binds us together with you and with each other. And it's such a miraculous moment. It's such a miraculous gift that you have given the blood of Christ. Help us value it. Have our souls be lifted up to you now and every day in our lives as a response to the blood of Christ. We love you. We bless this time. In Jesus' name, amen.